Sziasztok, Nagy Attila vagyok, egy érdekes témával foglalkozom a kékzónával és az adventista egyház kapcsolatával. Kényes a téma, mert az adventista egyház hivatalosan támogatja a kékzóna projektet, fönn van az egyháznak a weboldalon, adventista lelkészek adventista gyülekezetében népszerűsítik a kékzóna projektet, mint missziós lehetőséget. Gond ezzel az, hogy ez egészen nagy hazugság, semmi más. Most ebben a videóban 4 személyt mutatok be. Mutatok egy szerintem nem vallásos leányzót, egy asszonykát, aki képviseli a kékzónát, mutatok egy adventista lelkész Szabó Attilát, mutatok egy adventista orvost, és egy adventista egészségügyi szakembert, hogyan képviselik a kékzónának a tanítását. Azt tudni kell, hogy maga az alapelv nem rossz. Tehát az adventista egyház kb. 150 évvel ezelőtt kezdte el képviselni az egészségügyi üzenetet Ellen White írásainak köszönhetően. Ellen White azt tanította, hogy az egészségügyi üzenet a misszió jobb keze. Ez azt jelenti gyakorlatilag, hogy azok az emberek, akik betegségben, nehézségben, szenvedések közepette élnek, és csökkentjük az ő szenvedéseiket, nehézségeiket, javítjuk az egészségügyi állapotokat, csökkentjük a fájdalmakat, azok nyitottabbak az evangélium üzenetére, azok az emberek, akik nem isznak alkoholt, nem fogyasztanak különböző drogokat, kábítószert, kávét, túlfűszeres ételeket, azok fogékonyabbak az Isten üzenetére. Ezért Ellen White úgy gondolta, hogy oktatásban részt kell venni az embereknek, olyan képzéseket kell végezni, ahol az adventisták megtanítják az alapvető egészségügyi üzenetnek a lényegére, a mértékletességre, a házi gyógymódokra, az egészséges táplálkozásra, és ezt képviselni kell a világban. Ez az alapeset. Erre kidolgoztunk egy programot, egy New Start programot, ami az egészség 8 alapelvét tartalmazza, az adventista egyháznak az alapüzenete. Tehát ezzel nincsen semmi baj. És jött ez a kékzóna hazugság, mert ez egy hazugság gyakorlatilag, ami arról szól, hogy a világ 5 különböző pontján valami titokzatos módon több mint 100 évig élnek az emberek, hatalmas statisztikákat mutatnak, fantasztikus eredményeket mutatnak, és elhitetik a világgal azt, hogy ha ezt az életmódot követjük, amit a világ 5 különböző pontján követnek, köztük egy az adventista egyház egyik gyülekezete, akkor mi is 100 évig élhetünk. Ezzel 2 probléma van. Egy, nem kell 100 évig élni az adventistáknak és senkinek, ugyanis hamarosan visszajön a Jézus, elpusztítja a világot, nekünk hirdetni kell a Jézus visszajövetelét. És nem azt kell képviselni, hogy 100 évig élnek az emberek. Az egyik. Másik, maga a kékzóna egy egyértelmű hazugság. Na most először mutatok idézeteket különböző videókból. Tehát van egy asszony, akit én nem ismerek személyesen, ő nyilvánvaló személyes motivációból képviseli a kékzónát, egyszer megtapasztalta a saját életében az egészséges életmódot, másodszor szeretne segíteni másoknak az egészséges életmód megvalósításával, harmadik számomra egyértelmű, van egy üzleti modell. Tehát könyvértékesítés, tanfolyam, belépők, előadások, amivel pénzt lehet keresni. Nincs ezzel semmi baj, rengeteg vállalkozás működik az egészségügyre és az egészséges életmódra támaszkodva, emberek sikeresen működtetik ezeket a vállalkozásokat, meggazdagodnak belőle, ez egy piac, ez egy marketing lehetőség, ezért nem ítélek el senkit önmagában. A gond az, hogy egy olyan projektet képviselnek, ami nem létezik. A kékzóna az hazugság. Másik, a nagyobb probléma, hogy az adventista egyház képviselői, egészségügyi szakemberek, lelkészek, egyházi vezetők szintén képviselik ezt a hazugságot. De most nézzük tételesen, miről is van szó, hogy értsétek, mi a hazugság. A hazugság, én Szardania szigetét veszem kiindulásképpen, elég jól ismerem Olaszországot, ismerem az olasz kultúrát, az olasz életvitelt, ezért van mihez viszonyítanom. Ebben a videóban semmi különleges dolgot nem fogok csinálni, egyszerűen a Google keresőt használom, és megmutatom azt, hogy mit mutat meg nekem a Google. Beütök kérdéseket, és megmutatom, mi a valóság. Összehasonlítva azzal a marketinggel, amit az adventista egyház képvisel, azzal a hazugsággal, sajnos hazugsággal, nem tudtam más mondani. Nézzük a videóbejegyzéseket. A Szardinia szigetén itt Barbaggio régióban ez szintén egy úgymond alapevidens dolog, a rendszeres fizikai aktivitásuk, folyamatosan mozgásban vannak napi szinten. Már csak a helyi adottságok miatt is, ugyanis lényegében ez a terület, ez egy hegyvidék. Tehát lényegében kilépnek otthon a kapuból, bármilyen irányba indulnak el, valamilyen nagyon meredek területen kell vagy fölfelé, vagy lefelé gyalogolni.
ez a fajta mozgásuk, hogy lényegében napi szinten folyamatosan gyalogolnak, és lényegében egy olyan intenzív mozgást végeznek, egy alacsony intenzitású, de folyamatos mozgást, egy olyan kardiomozgást, ami nagyon komoly mértékig kordában tudja tartani például a szívérrendszerüket, az erekrugalmasságát, a vérnyomásukat, és például a cukorszintjüket is ezáltal. A Szardinián évente 500 ember hal meg szívrohamban. A kékzóna szerint a szívroham az nem ismert Szardinián, az egészséges emberek vannak, és az egészséges emberek nem ismerik a szívbetegséget. A szív- és érrendszer megbetegedése vezető halálokok Olaszországban évente 217 000 ember halálesettel, amelyek közül körülbelül 5000 Szardinián történik, ebből 500 a szívroham okoz. Minden ötödik betegnél fennáll a második szív- és érrendszer esemény kockázata a szívrohamot követő első évben. Ezt mondja a hivatalos statisztika. Ezzel szemben a kékzóna tanítása azt mondja, hogy Szardiniában nincsenek szívbeteg emberek, mert pedig bőven vannak, sajnos bőven vannak. Tehát lényegben egy olyan folyamatos fizikai aktivitásban vannak, ami, ha egy picit belegondolunk, a mi mai életünkben nincsen benne. Meredek utcákon jönnek, mennek, tök mindegy, hogy a boltba, a barátokhoz vagy a templomba indulnak el, tuti, hogy minimum valamilyen nagyon meredek emelkedős részen kell percekig gyalogolniuk folyamatosan. Emellett a házaik is, amikben élnek, nagyon sok esetben 2-3-4 szintes házak lift nélkül. Tehát lépcsőznek. Nem is keveset. Folyamatosan. Van, hogy akár napi szinten 3-4-szer is megmásszák a 2-3-4 emeletet lépcsőn az idős emberek is. Ugye a hegyek között, a hegyvidéki falvakban az elsődleges mozgásforma az a gyaloglás. Nagyon meredek lejtők vannak a városokban, lépcsők, emeletes házak, és az itt élők észrevétlenül is, de folyamatosan testmozgást végeznek. És hát nagy szerencsémre idén eljutottunk Szardíniára a feleségemmel, barátainkkal együtt, az egyik híres kékzóna területére, és arra a területre mentünk el, ahol a legtöbb 100 éven felüli ember él. Itt látjuk ezt a területet, ez egyik település itt látható. Látjuk, 800 méter magasan helyezkednek el ezek a falvak. Teljesen elszeparálva a világtól. Ott azért háttérben látszik a tenger, meg egy tó is, és itt a hegyoldalban épülnek az épületek, olyan most is folyamatosan építkeznek emberek, nem is tudom, hogy miből élnek meg, érdeklődtünk ott, hogy 800 méter elszeparálva az emberektől, hát állattenyésztéssel foglalkoznak, de azért nekem egy talány volt, hiába kérdeztük a tolmácsunkat folyamatosan, hogy de hát mégis hogyan, meg sajtkészítés, meg tej, stb., de mégis valahogy megélnek. Az itteni férfiak, ahogy mondtam, gazdálkodnak, a legelterjedtebb foglalkozás a pásztorkodás, és a pásztorkodással ugye együtt jár, hogy folyamatosan sporttevékenységet végeznek. Terelik a nyájat, reggel korán elmennek, délután este felé visszahozzák a nyájat. Nyilván segítségükre van egy juhászkutya, vagy akár többen mennek egyszerre dolgozni, de mégis sokat kell sétálni, hogy a friss legelőhöz a nyáj eljusson. Az első nagyon fontos számomra, hogy benéz a Szardiniában, hol van a kékzóna. Kékzóna ez fönn van a hegyekben. Az előadások szerint pásztor emberek élnek és bárányokat legeltetnek, az hosszérnek az egyik alapvető feltétele. Hogy megnézem a valóságot, itt a városokról van szó, a kékzóna az város, mindegyik település, emeletes házakkal, 3-4 emeletes házakkal. Nem látom a pásztorokat a hegyoldalról, nem látom a legeltető életmódot. Egy városi embereket látok szűk utcában emeletes házakkal, és sokat gyalogolnak. Tehát sokat kell gyalogolni, sokat kell lépcsőzni, sokat kell küzdeni a napi mozgás érdekében. Ez egy természetes folyamat, ezért egészségesek az emberek. Az adventista doktor-orvos érdekes módon azt hangsúlyozza, hogy itt legeltetéssel élnek az emberek, pásztorok és legeltetésből tengetik az életüket. Érdekes módon az interneten egy város látok emeletes házakkal, de Szabó Attila, lelkész, tanár és egészségügyi előadó szintén azt állítja, mert kint volt a helyszínen, hogy itt egy város van 3-4 emeletes házakkal, ahol különböző építkezések folynak. És nem érti, miből élnek az emberek, mert ő azt tanítja hivatalosan, hogy itt pásztorkodás folyik. Most nézzük a fotókat. Most nem értem a pásztorkodás hogyan működik. Gyakorlatilag az első emeleten vannak a birkák, a második emeleten vannak a kecskék, a harmadik emeleten van a pásztor és a felesége, vagy nem tudom ez hogy valósul meg. Én egy város látok, nem látok pásztor embereket. 53 éves vagyok, valamikor falun nőttem fel, nem minden házan, de voltak házaknál tehenek. Úgy működött a falusi életvitel,
Reggel a pásztor végigment a tehénpásztor a falu főutcáján, az emberek kihajtották a teheneket, ebből összeállt egy tehéncsordra, azokat kivitte legeltetni a mezőre. Este, amikor visszahozta a teheneket, a tehén tudta, hogy hol lakik, és minden tehénbe ment a saját udvarába. Tehát a faluban volt 100 családnak tehén, az nem jelentette azt, hogy 100 ember tehén legeltetéssel foglalkozik. Volt egy pásztor. Ez így logikus. Most ott a Szardiniában hegyvidéken szintén az a logikus, hogy embereknek vannak állataik, vannak különböző értékeik, de egy 1000 fős településen nincsen 1000 pásztor. Hülyesség. Egy városból emeletes házak laknak, és több ezer ember lakik, ott nincsen több ezer pásztor. Ezek városlakó emberek, akik a kék zónában laknak, és akik alapján kijelentették, hogy a kék zónában mindenki pásztorkodással foglalkozik. Ostobaság, félrevezetés. Másik, ami nagyon félrevezetés, hogy itt milyen sokáig élnek az emberek. Most megnézem a olasz statisztikai hivatalnak az eredményeit, mutatok egy weboldalt. Ez a weboldal szerint Liguriában élnek Olaszországban legtovább az emberek. Megnézed az olasz weboldalt, ami a valóság. Olaszországban, Szardiniában minden harmadik ember rákos betegségben hal meg. Szardiniában évente 5000 ember hal meg szívbetegségben. Ez a valóság. Miért kell azt mondani, hogy Szardinián szigeten nincsen szívbetegség? Miért kell azt mondani, hogy Szardinián szigeten, hogy egészségesek az emberek? Mikor olaszországi átlagnál is rosszabb az egészségügyi állapot. Nem véletlen, hogy például a Szardinia régióban is a cukorbetegek és a szívrendszeri betegeknek a száma az szinte mint a fehér holló, mert egyszerűen olyan életvitelt és olyan táplálkozási szokásokat folytatnak, akár a mozgás, akár a táplálkozás, akár például a kovászos kenyér, ami ezeket a problémákat náluk úgymond kiüti, ellentétben, ha megnézzük a mai civilizált, fejlett társadalmakat. Folyamatosan mozognak, nézzük meg, ilyen utcák vannak, minden utca hegyoldalba épül, és mindig fölle kell menni folyamatosan, tehát szinte nincs vízszintes terület. Ez azért nem mellékes, mert a kondíció és a szívmozgás és a következtében nagyon jót tesz az egészségnek. Magas flavonoid tartalmú vörösbort fogyasztanak és gyümölcsöket, hús ritkán tesznek, maximum hetente egyszer, és ünnepnapokon kecsketejet fogyasztanak viszont, de különösképpen a kecsketej azért fontos náluk, mert olyan fajta növényt legelnek ott a kecskék, és csak attól van ennek a kecsketejnek olyan rákmegelőző hatása és olyan fajta gyógyító hatása, mint a szokványos legeltetésű kecskékkel szemben, ami viszont valószínűleg közrejátszhat a hosszabb élet elérése érdekében. És egy speciális olajat, a masztika olajat használnak. Másik, ami nagyon érdekes dolog itt, megnézed a táplálkozás, a híres minestrone leves. A hölgy szerint, aki egészséges életmódot képviseli, nem vallásos meggyőződésből, gyakorlatilag minden nap ették a minestrone levest. Ezt, hogyha összeadom, akkor egy évben az 365 adag leves. Az egyik ilyen nagyon jellegzetes ételük, amiket ők lényegében napi szinten fogyasztanak. Ugye az okinawaiaknál megfigyelhető volt szintén az, hogy nagyon magas a zöldségfogyasztás, a rostbevitel a táplálkozásukban. Ugye náluk például a lila édesburgonya volt az, ami történelmi adottságok miatt is, és élethelyzetek miatt is egy ilyen főtáplálék volt ezen 100 évesek életében. A minestrone leves az szintén egy ilyen nagyon ősi, tradicionális étel, amit szinte napi szinten fogyasztanak. Én személy És egy minestrone leves, ami szinte naponta 3-szor esznek, és most mi is megkóstolhatjuk. A feleségem jó voltából azt fogjuk megkóstolni többek között. Ezt a minestrone levest, ami hüvelyesekből, zöldségekből, mindenféle csodálatos anyagokból összeállítva helyezkedik el, illetve található és nagyon-nagyon finom. Most, amikor elkészítettük, akkor meg is kóstoltam. Még ott. Szabó Attila szerint naponta 300 szikot minestrone levest, ami fizikai képtelenség, Olaszországot ismerem. Az emberek gyakorlatilag nem reggeliznek, maximum kávét isznak, bekapnak egy kis süteményt mellé 10 akkor. Ebédre tészta van és húsos étel, tehát nagyon nem jellemző a leves, vacsorára pedig általában sonka, zöldség és különböző kenyér van. Kávéval természetesen, és utána vörösborra kiegészítve. Tehát itt Szabó Attila szerint naponta 3 leves, az 365 napot beszorozva, az évente 1100 leves.
Hölgy szerint évente 365 leves, Szabadpillanat szerint évente 1500 leves tesznek ezek az emberek. Megnézem a valóságot, ez a minestrone leves, amiről beszélünk, ez egy téli étel, az azt jelenti, hogy 3 hónapig ették, a 3 hónap az 12 hét, és nem ették minden nap. Hetente egyszer ettek belőle. Tehát gyakorlatilag egy olyan levestől van szó, amit egy évben 30-40 alkalommal ettek az emberek maximum. Ez a valóság. És ehhez képest Szabadtilla azt állítja, hogy évente 1500 ilyen leves megettek. Miért kell félrevezetni az embereket? Miért kell egy gyülekezetben adventista embereknek azt mondani, ami nem igaz? Miért kell evangelizáció címszóval olyat mondani az előadónak, ami félrevezeti a társadalmat? Mi a cél? A hölgyet megértem, mert van egy anyagi motiváció, fel kell építeni a vállalkozást, létrehozni a marketinget, el kell adni a szolgáltatást. Az adventista egyházban mit akarsz eladni? Mi a célod a hazugsággal, mi a célod a félrevezetéssel, mi a célod a manipulálással? Nem értem. Ugye, ami egy nagyon fontos jellemzője volt, és akár az egyébként a stresszkezelésben is nagyon sokat tud számítani, az az, hogy az idős embereket nem hagyják magukra. Lényegében Szardíniában ugye rengeteg 100 év fölötti, vagy 100 év közeli ember van, és azt gondolnánk, hogy hát biztosan van akkor egy csomó idősek otthona is, ahol ők vannak. Nincs, egy darab sincs. Ezen a régióban nincsenek idős otthonok, mert magára hagyni egy idős embert az a család szégyenének számít. Az időseket itt is gondozzák, nincsen idősek otthon a Szardínián. Nézd meg a nyugdíjas otthonokat. Olaszországban állítólag a Szardinia szigetén nincsenek nyugdíjas otthonok, nincsenek idősek otthonai. Ennél nagyobb hülyeséget nem tudok elképzelni. Nyugat-Európában minden országban törvény kötelezi az államot arra a rendszert, hogy legyen ez szociális ellátás, legyen orvosi ellátás, legyen szociális háló az idősek részére. Nincs olyan ország Nyugat-Európában, ahol nincsenek nyugdíjas otthonok. Hogy lehet azt hazudni, hogy Szardiniában nincsenek nyugdíjas otthonok? Itt van a weboldal, meg tudom mutatni, leírásban ott lesz a link, ott vannak a pontos címek, a telefonszámok, az elérhetőség és a szabad ágykapacitás. Miért kell hazudni az embereknek? Egy gyülekezetben ráadásul miért kell azt hazudni, hogy nincsenek nyugdíjas otthonok? Magyarázzatok el nekem, mi a cél? Azért érint ez engemet, mert én adventista vagyok, és az adventista egyház teljes gőzerővel nyomatja a kék zónát, mint missziós lehetőséget, mint evangelizációs lehetőséget, holott teljesen egyértelmű, hogy a kék zóna az egy hazugság és becsapás és egy üzleti modell. Mutatni fogok különböző weboldalakat, amik a tények. Tehát semmi különös dolgot nem csinálok, rámegyek az internetre okostelefonnal a kezemben, beütök egy adott témát, megnézem, mit dob ki, a idegen nyelvű weboldalt egy gomnyomással lefordítom magyarra, és látjátok, hogy mi a valóság. Mutatom a weboldalakat. Ez a weboldal a híres minestrone levesről szól, a szardiniai hosszú élet minestrone levese, ami a leírás szerint egy sokkal több, mint egy egyszerű leves, gyakorlatilag a kék zóna területén főzik, állítólag különböző zöldségekből van összeállítva, szárazbabból, lencséből, cukkiniből, padlizsánból, hagymából, gabonákból, tésztából. Aminek nagyon érdekessége, hogy híres lett, a másik weboldal szerint akár 100 évig is el lett szardiniai minestrone leves által. Híres ember, Buetner tette híressé ezt a dolgot, ő a kék zónának az egyik képviselője. Interjút készített egy családdal, a Melis családdal, ebben a családban rendkívül idős emberek éltek, bekerültek a Guinness rekordok könyvében is, 9 testvére volt, és összesen 851 évig éltek a család együtt, és állítólag ezt a levest ették. Erről készült egy videó, ezt a videót népszerűvé tették, és elterjedt az egész világon. Azt mondja egy másik weboldal, az ételt New Yorkban a bolygó legegészségesebb levesének kiállították ki, a receptet pedig elemezték és felvették a Michelin csillagos séfek étlapjára. Ez nagyon komoly üzletről van szó, azért nagyon olcsó leves, a legolcsóbb alapanyagokból, és mostantól kezdve a Michelin csillagos séfek étlapján szerepel nagyon jó pénzért, nagyon drágán. Ez Dean Buetnernek, amerikai újságírónak köszönhető, aki a National Geographic Society által kiadott a Kék zónák megoldása című könyve bemutatásakor elmagyarázta, hogy a hosszú élettartam igaz minestróját Perdezze fogó otthonaiban főzik.
Igazából reklámról van szó, amit a családot és a családnak a töltetét népszerűsíti, és eladja a kék zónát, mint marketinget. Ezt a marketinget kihasználják többen, és Szardiniában vállalkozás építenek erre a híres levesre. A Sardinia Minestrone megalkotója, írja a másik weboldal. A projekt mögött a Centenarian Soup termék áll, az egy termék, amit 36 éves szardiniai férfi talált és fejlesztett ki, aki bizonyítottan nagy tapasztalat rendelkezik a digitális gasztronómia területén a Kuomi online élelmiszer bevásárló szolgáltatásnál. Tehát egy weboldalról van szó, egy áruházról van szó, aki szolgáltat és jó pénzt keres ezzel a levessel. Egy másik érdekes weboldal az élelmiszerrel kapcsolatban, mi az a kazzola, a szardinai kazzola. Az adventista atya elkészítette vegetáriánus kazzolát a YouTube-on, beillesztem a videót, azt mindenképp tudni kell, hogy írja a weboldal, és a szardinai kazzola, vagy más néven kasztedali halászlé, a szardinai konyha jellegzetes tengeri élete, amit a napi friss fogásból készítenek, különösen Cagliari környékén. Egy ízletes laktató halleves. Tehát hallevestől van szó. És nézzétek meg, mit mond az adventista videóban. Érdekes a dolog. Tehát egy egészségügyi szakember, aki főzőtanfolyamokat szervez, különböző egészségügyi tanfolyamokat szervez egy adventista, akkor hitét teszi abba bele, hogy segítsen a másik embernek az egészségnek a problémája megőrzése. Ez az ember fogalma sincs, hogy mi az, hogy kék zóna, mert ha rámenne a okostelefonnal a kezében az internetre úgy, mint én, egy 10 percen belül látni, hogy ez a kék zóna, ez egy hazugság, semmi köze a valósághoz. 2. Fogalma sincs, hogy mit tesznek a pásztoremberek a kék zónának az területén fönn a hegyekben, mert az alapvető élelmiszer a disznóhús, a kecskehús, a belsőség, a vér, a csiga, a különböző húsos ételek naponta eszik. Ez fönn van az interneten. Tehát egy vegetáriánus kékzónás étel teljesen értelmezhetetlen, ha már fogalma sincs, hogy mi ez a kazzola, mert ez egy halászlé. És azt mondja a videóban, hogy nem mennek le a tengerre halat venni, hanem a helyi alapanyagban elkészítik a saját ételüket, a halászlét. Teljes a káosz. A kérdésem számomra az, hogy egy adventistának, aki egészségügyi üzenetet képvisel hivatalosan, miért kell ezt az agyvaságot megosztani az interneten, miért kell félrevezetni az embereket, mikor fogalma sincs semmiről. Miért kell saját magát lejáratni ennyire? Tudom, hogy fontos a népszerűség, tudom, hogy fontos a kék zónának a meglovagolása, de ez egy hazugság. És nem vagyok meggyőződve arról, hogy hazudni kell azért, hogy népszerűek legyünk. Ott van a 10 parancsokban, hogy ne hazudj, ez egy bonyolult összetett mondat, nem mindenkinek sikerül értelmezni, szerintem meg kellene próbálni. Ez nagyon komoly dolog. Tehát nyilvánosan embereket becsapni, félrevezetni, ostobaságot mondani, szerintem felelőtlenség. Másik egy érdekes weboldal, Luca Deina, a Sastre Egyetem klinikai biokémia tanszékének igazgatója, aki a projekt koordinálja, elmeséli, hogyan találkozott egy több mint 100 éves férfival és egy nővel két szomszédos házban, a Nuoro tartománybeli óvodában. Az egyik évek óta juhász volt, és főként kenyeret és sajtot evett. A másik anyjának elfogyott a teje, hogy etesse a lányát, és a paraszti bölcsességet közvetlenül a kecske tölgyéből etette újszülöttjét. Ez egy olyan étrend volt, amitől ma már a dietetikusok haja égnek állna, de az állati fejek és zsidó túldogolása ellenére 100 évig éltek az emberek. Tehát nem igaz az az elmélet, ami szerint ott csak növény alapú étrendet esznek, és csak egészségesen táplálkoznak. Az állati fejek és zsírok túladagolásával éltek az emberek, és meg is megérték a 100 évet. Ezt mondja az egyetem klinikai tanszékének az igazgatója. De nem igaz mese. Másik weboldal. Kétségek a kék zónának létezésével kapcsolatban.
A kék zóna legnagyobb titka, hogy nem léteznek. Magyarázta provokatívan Saul Newman, az University College London kutatója a Tudományos Magazinnak. A szakértő szerint az elmélet alapú szolgáltatók hibákból, sőt egyesen csalástól terheltek. Newman egy kellemetlen kérdést tett fel, sok száz éves valójában helytelen vagy hamis anyakönyvi dokumentumok eredménye olyan hibáké, amelyek idővel felhalmozódtak, és amelyeket nehéz pontosan észrevenni, mivel annyira szisztematikusak. Érdekes elgondolás. Dan Buettner újságíró talán ennek a narratívának a leghíresebb képviselője, 2005-ben tette népszerűvé a koncepciót a National Geographic-ban megjelent széleskörben olvasott cikkével, idővel egy igazi üzlet is épített a márka köré, beleértve könyveket, sorozatokat, dokumentumfilmeket a Netflixen, táplálkozási terveket, sőt állami szervekkel együttműködéseket is, de biznisztől van szó. A kék zóna a saját kodának szült éles stílus, amely abban a történelmi időszakban kontextusba került, amiben a 100 évesek valójában születtek és éltek. Ezért a jelenlegi narratívák, amelyek csak a kék zóna legjobban eladható aspektusra összpontosítanak, irrelevánsak. Erről beszélgetünk Paula Deomertosszal, Olgasztrában született és nevelkedett turisztikai szakemberrel és kommunikátorral, a kék zóna szakértőjével. Tehát ami 100 év ezelőtt megszületett is volt, az ma nem létezik. Ideális teljesen azt képzelni, hogy ami most van, az a kék zóna. Ez egy hülyeség. A bebizonyosodott eredmények fényében a tudományban szemléletváltás sürget. Szardónia hosszú élettartalma valós, de nem egy univerzális, megismételhető modell. Más szóval ez a helyi és specifikus jelenség, mely a populáció genetika, a földrajzi elszigeteltség és a történelmi társadalmi tényezők egyedi kombinációnak kapcsolódik. Ez a valóság. Bár Szardínia korlátai ellenére továbbra is legjobban dokumentált és tudományosan legalaposabb kék zóna, ugyanez nem mondható el a listán szereplő számos más területről. Dan Buettner egy másik cikket írt, amely a világ 3 olyan régióját emelte ki, Okinawát Japánban, Loma Lindát Kaliforniában, amely jól ismert Szardínia mellett, amelyhez később csatlakozott Ikária Görögországban és Nicoya Costa Ricában, ahol az emberek hosszabb ideig és egészségesebben éltek az átlagnál. Hangsúlyozta, hogy ezek az emberek nagyobb valószínűséggel fogyasztanak gyümölcsökből és zöldségekben gazdag étrendet, sokat mozognak, előtérbe helyezik a családot és a közösséget, és nem dohányoznak. De nem. A kék zónában élő emberek ilyet nem esznek. Nyilatkozta nemrég maga Dan Buettner egy Times-nak adott interjúban. Tehát nem igaz, hogy itt táplálkoznak a kék zónában élő emberek, még ő is beismerte. A Buettner bestsellerei. 2005-ben kutatási befejezése után Dan Buettner kiadott egy könyvet a kék zónák tanulsága hosszú életén címmel. A könyv bestseller lett az Egyesült Államokban. Ez volt az első egy hosszú sorozatban, amelyek minden a témára összpontosítottak. Könyvében Buettner összegyűjtött néhány közös elmet 5 kék zóna 100 évesei között, hüvelyesek, zöldségesek, kevés húson alapuló étrend, családközpontú társasági élet, fizikai aktivitás, végül pedig a kevés dohányzás, sok szex és délutáni alvás, mondja ő. Amerikában a marketing egy új terméket talált, amely tökéletes az elhízás elleni kampányokhoz. Sok amerikai szupermarket kék zóna polcokat hozott létre, a probléma az, hogy a kiállított élelmiszerek és borok többsége nem csak Szardíniától, hanem egész Olaszországból származik. A hosszéle polcén megtaláltuk a kampányában a Sarno völgyében termesztett siparilag előállított hámozott paradicsomok. A Chanel a hosszú élettartamba is befektetett, 7 év ezelőtt a piacra dobta a Blue Serum termékcsaládot, a kozmetikumokat a kék zónából őshonos természetes termékek alapján fejlesztették ki. Ez is egy marketing. Gyakorlatban kb. 20 év ezelőtt egy igazi kék zóna mánia jött ki az Egyesült Államokban. Szardínia teljesen mit sem tudott erről. A sziget még ma sem tudja, milyen hatása volt a projekt az amerikai társadalomra. A kék zóna kifejezés a mindennapi nyelv részévé vált. Az ezredfordulósok szó használatában a kék zóna stílus kifejezés azt jelenti, hogy egészségesen élni. Marketing. A Görögország Ikari sziget esetében hasonló a helyzet, a kék zónát csak egy sor felfedező
felfedező út után azonosították, már során a legtöbb idős emberrel rendelkező falvakat választották ki. Ez a megközelítés sok demográfus szerint erős szelekciós torzítás vezet be, ezen kívül a sziget polgári feljegyzései 20. században nagy részben hiányosak voltak, ami megnehezítette a tényszeradatok elkülönítését a szóban álló helyi mitoszoktól. De direkt azokat a településeket választották ki, ahol az idősek laknak. Így készült a statisztika. Másik cikk arról szól, hogy hibás a nyilvántartás, gyakorlatilag ezek az emberek csak papíron léteznek hosszú életűek, a valóságban nem. Saul Justin Newman, az University College London longitudinális tanulmányok központjának vezető kutatója által vezetett tanulmány az Egyesült Államokból, Franciaországból, Angliából, Olaszországból, Japánból származó nagyon idős emberek adatbázisát elemezte, és megkérdezte az egészet. Másik cikk, sok idős ember nem tudja valójában hány éves, érvényes dokumentumok nélkül a kodukat gyakorlatilag lehetetlen ellenőrizni, más esetekben egy idős rokon meghalható, de senki sem regisztrálta halálát, így a személy tovább is öregedhet, és a család tovább is megkapja a nyugdíjat. Független elemzések gyakran észleltek ilyen típusú rendellenségeket. 2010-ben például a japán kormánya bejelentette, hogy 230.100 éves eltűnt, mert ezt a számot később csökkentették, valószínűleg a be nem jelentett halálesetek miatt. Tehát így működik a dolog. Szardini ételek, tipikus ételek, amelyek élvezhetünk oligasztriába töltött nyaralás alatt. Legfontosabb a friss disznópecsenye. Főételek királya, sült birka, bárány, kecske vagy szopós malac. Ez a híres szardini étkezésnek az alapélelmiszere. Második fogás sertéshús és belsőség. Főételek közül kétségtelen a Nugoda régió specialitása a sertéshús. Nem kell kommentert főzni. Mi az a sartatalina? Különleges étel a szardini pásztor hagyományokból, különlegesen olgiasztrából főszetevi a bárány és kecske belsőség. Ezt teszik ott. Porcser rőfelség a szopós malac a leghíresebb szardinai étel. Ennyire vegetáriánusok a szardinai emberek. Kabátos juh, ez egy juhús elkészítve, megpárolva, megsütve, bárányhúsból készítve, szintén a híres vegetáriánus szardini ételek egyike. Nem kell annyira komolyan venni. Szardinai bárány. Kedvencem ez a kasszola, amit mondott az adventista vegetáriánus főzőtanfolyam. Nem összekeverendő a hasonló híres húsalapú lombard kasszolával, a kasszola castadea egy kiváló halleves, főösszetője a nap friss hagylak kagylók, skorpiólahal, márna, tintahal, de sok más is, tenger gyümölcsi előtetésségétől függően. Ez a vegetáriánus levesen mutatnak az adventisták valójában egy halleves, ami tintahalat, polipot, bármit tartalmazhat. Megint a szomorú valóság, Szardinián kékzónának élnek legtovább az emberek. Olaszországi weboldal statisztikai hivatal szerint melyik Olaszország leghosszabb életű régiója? Ligúria az első, amely történelmileg az ország legmagasabb öregség arányával rendelkező régiója, vezető helyet foglal el hosszú élettartam tekintetében. Első Ligúria. A lakosság átlag életkora közel 50 év, a 100 évesek közel 65 képviselnek 100 000 lakost építve. A régió Olaszország első helye közé tartozik 100 évesek számát tekintve. Ligúria után a következő Molise, második, a legtöbben élnek 100 évesek és hosszú életű emberek, utána Friulia, Venezia, Giulia, majd Toszkána. Kérdésem az, hogy hol van Szardinia. Minden Szardinia az első az olaszországi statisztikai adatok szerint. Miért nincs a listán? Nem értem. Ez a valóság, ez a hivatalos statisztikai hivatal. Másik érdekes, Görögországot is megkerestem. A telefon az egy érdekes dolog, van benne Google fordító. Magyarul beütöm a mondatot, lefordítja görögre, ezt beillesztem a Google keresőben, és a görög weboldalakat nézek. És így megkeresem, mi a Görögországban a valóság a híres ikari kékzónával kapcsolatban. Görögországban végeztek egy kutatást, mutatom az eredményét. Ikari jelenség számos tudós által végzett tanulmány tárgya, megpróbálják megtalálni a lakosok mindennap életének titkait, melyek biztosítják számukra az egyedülálló kiváltságot. Tehát tanulmányt végeztek a görögök. Figyelj a tanulmánynak eredményeit, elgondolkoztató. A tanulmány első megállapítása, melyben 673 idős átlag életkor 75 év, amik közül 49 férfi volt, és 657 fiatalabb átlag életkor 54 év, 46% férfi, a sziget állandó lakosságának részvételével készült, a következők mutatják. És hasonlítsd össze a kékzónának az esti meséjével, a kékzóna hazugságával. Idősek körében 17%, a
A középkoroknál 42% volt a dohányosok gyakorisága. Artériás magas vérnyomás idősek 65%-ánál, a középkorok 29%-ánál észleltek. Cukorbetegsége idősek 23%-ánál, a középkorok 13%-ánál diagnosztizáltak. Szív- és érrendszeri megbetegedés szenvedők 21% volt az időseknél, és 4% a középkoroknál. Hiperlipédium idősek 42%-ánál, középkorok 40%-ánál fordult elő. Még az időseknél magasabb volt a metabolikus szindrómia, glükózzavar, cukor, elhízás, artériás magas vérnyomás, hiperlipidémia, arány 58%, összehasonlítva 45% a fiatalabbaknál. Ez a valóság. Erre mondják a kékzónások azt, hogy ott a Görögországban a kékzóna területén nincsenek cukorproblémák, nincsenek szív-érrendszeri problémák, nincsenek vérnyomás problémák. Ez a valóság. Vannak. Miért kell hazudni? Másik weboldal, szintén görögországi. Egy korábbi tanulmány kimutatta, hogy Ikaria lakosai jelentős mértékben 65% fölött követik a mediterrán étrendet, aktívak tartózkodnak a dohányzástól, rendkívül alacsony a stressz és depresszió szintjük, és naponta isznak kávét, különösen görög kávét. Lakosság 90% naponta legalább egy csésze görög kávét fogyaszt. 90%-a. Hol az egészséges életmód? Hol az egészséges táplálkozás? Másik tanulmány megint érdekes, ezt picit megcáfolja. Egy kutató elment a szigetre Görögországba a kékzónát tanulmányozni, és azt mondja, szigeten élésem jelentősen hozzájárult ahhoz, hogy megértsem a hosszú életre vezető összes tényezőt, mondja az APMPA-nak. Ottani tartózkodás segített neki már az első napótól kezdve lerombolni azt a sztereotípiát, hogy az ikáriaiak boldog és stresszmentes életet élnek. Ikaria lakói, mint minden ember, stresszel, sőt gyakran túlélési stresszel is küzdenek, mivel legtöbbjük mezőgazdasági munkával foglalkozik, és a nagyon hideg tél képes tönkretenni a termésüket. Ennyit a stresszmentes élettől. Japán. Mi okozta az okinawai válságot? Külön tanfolyamokat tartanak azzal kapcsolatban, hogy nem csak Szardiniában van kékzóna, hanem Görögországban is, Okinawában, Japánban. Japánban a leghosszabb ideig élnek az emberek. Okinawa szigetén. Japán nem így gondolja, kutatásokat végeznek a tudósok. Mi okozza az okinawai válságot? Fő okok közé tartozik az ömredéki stílusú étkezési szokások gyors terjedése, vagy az elhízási cukorbetegség drámai növekedése, az autók széleskörű használata, mert testmozgás hiányhoz vezetett. Okinawa régóta a világ vezető szigeteként ismert a hosszú élettartam tekintetében. Az egészségügyi, munkaügyi és jóléti minisztérium által 5 évente végzett felmérés szerint Okinawa átlagos várható élettartalma az összes prefektúrához képest a férfiak esetében 1980-ben az első, 1990-ben pedig a 4. helyen állt. 2000 azonban hirtelen a 26. helyre esett vissza. Eközben Okinawa átlagos várható élettartama az összes prefektúrához képest 1980 és 2000 között az első helyen maradt, de 2010-ben a 3. helyre esett vissza. Férfiak várható élettartalma tovább csökken, 2010-ben a 30. helyre esett vissza. Ennyit a japán kékzónáról. Japánban a 30. helyen van az életkor tekintetében, nem az első helyen. De sehol nincs, nem létezik. Másik weboldal. Különösen aggasztó az időseket nem számítva rövid várható élettartam Okinawában. 2005-ben Okinawában volt a legrövidebb várható élettartam az országban a középkorúak és 60 év alatti idősek körében. Ennek ellenére Okinawa várható élettartama 2005-ben tovább is a 25. helyen áll az országban. Megdöbbentő. Tehát nem az első Japánban, nem az 5. a világon, hanem a 25. az országban. Sehol nincsenek. Okinawa súlyos egészségügyi problémái. Amikor Okinavára gondolunk, valószínűleg egy olyan ország jut az eszünkbe, amely meleg éghajlat és egyedi kultúra állt meg. Hosszú élet helyenként is ismert, sokkal több mint 100 évig élnek meg. Utóbbi években azonban Okinawa lakosság egészségállapota válságba került, 1990-ben férfiak átlagos várható élettartama az első helyre 5. esett vissza, 2000-re pedig a 26. helyre az országos átlag alá. Erre mondják azt az adventista gyülekezetben, hogy a japán szigeten Okinawán világ egyik leghosszabb ideig élő emberek élnek. Megdöbbentő hazugság. Félrevezetik az embereket.
Most nézzétek meg, egy nagyon egyszerű példát mondok a kékzóna matematikájával kapcsolatban. Az elv az, hogy megnézzük a lakosságot, és a lakosság hány százaléka az idős ember, és azon belül hány százalék a 100 és a 100 év fölötti ember. Ez egy matematika, de ez egy téves matematika, megmondom miért. Van két település, és a példát mondok neked. Szardinián van egy hegyi település és egy tengerparti település, és elosztom arányosan, legyen mindkét településen 5000 ember, és vannak gyerekek, fiatalok, felnőttek, idősek és nyugdíjasok, és azt mondom neked, hogy az 5000 fős településen legyen 1000 nyugdíjas. Akkor van néhány 100 éves. A tengerparti település ugyanilyen példát veszek, 5000 fős település, 1000 nyugdíjas, néhány 100 éves. Mindkét település teljesen közönséges, teljesen átlagos, semmi különös nincsen bennük. Most képzeld el a következőt. Hegyi településen kevés a munka lehetőség, kevés a szórakozási lehetőség, ezért az emberek lejárnak a tengerpartra dolgozni. Sokan úgy gondolják, hogy a tengerparton dolgozom, én nem lakom ott, ezért egyre többen elköltöznek a tengerparti településre, ennek hatására egyre kevesebb gyerek jár a hegyi településen iskolába, csökken az önkormányzatnak a bevétele, csökken a pénz az iskola karbantartására, egyre rosszabb az oktatás minősége, apráként bezárnak a vállalkozások, megszűnik a fodrász, megszűnik az újságosbolti, végén bezárnak az élelmiszerüzletek. Gyakorlatilag elnéptelenedik a hegyi település, leköltöznek a tengerpartra az emberek. Ez matematikailag úgy néz ki, mindkét településen volt 5000 ember, 1000 nyugdíjassal. Most tengerparti településen leköltözik 4000 ember, aki pénzt keres, munkát keres, szórakozási lehetőséget keres. A tengerparti településen lesz 9000 ember, 1000 nyugdíjassal. Ha a statisztikát nézem, akkor a lakosságnak a jelentősen kis százaléka a nyugdíjas, ezért kimondhatjuk azt, hogy azon a településen kevesen érik el a nyugdíjas korhatárt, nincs hosszú élet, nem jó az életvite. Ezzel szemben a hegyi településen, ahol maradt 1000 ember, 4000 menekült a megélhetés hiánya miatt, maradt 1000 nyugdíjas, statisztikailag ki tudom jelenteni azt, hogy azon a településen a lakosság nagyon nagy százaléka, közel 100%-a nyugdíjas, ezért azon a településen tudják a hosszú életnek a titkát, mert sokáig élnek az emberek. Ez a matematika. De ez téves gondolkodás. Dél-Olaszországban, Szicíliában, Szardinián elmenekülnek az emberek a szegénység miatt, a megélhetés problémái miatt, a munkanélküliség miatt. Szicíliában az 1920-as, 30-as években 3 millió ember menekült ki Amerikában. Dél-Olaszországban az elmúlt 20 évben 2,5 millió ember menekült Észak-Olaszországban munkát vállalni. Szardinia is elnéptelenedik, elmenekülnek az emberek a hegyekből, mert nincsen megélhetés, nincsen munkalehetőség, nincsen szórakozási lehetőség. Oda mész egy hegyi településen Szardiniába, hogy csak nyugdíjasok laknak, mert ők megkapják a nyugdíjat, ők nem mennek sehova, ott fognak meghalni. Ez megállapítja azt, hogy ez egy kék zóna, mert sok az idős ember, ez egy téves elképzelés. Nem veszed figyelembe a valóságot. Ezért van ott a kék zóna területén az, hogy 1 eurós házakat árusítanak, mert próbálják a település életre kelteni. Kihalóban lévő településektől van szó. Ott vannak az emeletes házak üresek, nem lakik bennük senki, ezért kérdezi Szabadtól az, hogy miből élnek itt az emberek. Mert nem látja ő sem megélhetést. És mondta hozzátesz, hogy pásztorkodásból élnek az emberek. Hülyeség. 1000 ember lakik egy településen, nincs 1000 pásztor egy településen. Egy kihaló lévő település, a nyugdíjasok élik a kis csöndes életüket a minimális nyugdíjakból, és nincs, aki dolgozzon, nincs, aki megéljen, nincs, aki szórakozni menjen. Mindenki elmenekült. Így nem lehet kék zónát létrehozni, hogy elmegyek egy nyugdíjas otthonba, és mindenki idős, akkor nyugdíjas otthon kék zóna. Ez egy téves elképzelés. Ott beteg idős emberek laknak, szívproblémákkal, a rákkal, különböző érrendszeri megbetegedésekkel, különböző elég komoly betegségekkel, és ott fognak meghalni. Ez nem az egészséges kék zóna, ez egy kihalóban lévő település. Ez a valóság. Ezt aki tagadja, az nem tudja, mi van Olaszországban. Az egészen az a problémám, hogy gyakorlatilag félrevezetjük az embereket. Ha 5 percet fogod a telefont a kezedben, rákeres ezekre a dolgokra, egyértelműen megcáfolják a hazugságot. Ez az egész kék zóna egy marketing, egy üzleti modell, valamit el akarnak adni, és ezt nem tudom összeegyeztetni az adventista egyház üzenetével. Azzal az üzenet, hogy visszajön Jézus, a készültek fel Jézus eljövetelére.
Nem tudom összeegyeztetni ezt az üzleti modellt azzal, hogy mindjárt segítünk embereknek. Akkor miért vállalják fel adventista lelkészek ezt a hazugságot, miért vállalják fel azt, hogy gyülekezetben, Isten házában félrevezetik az embereket? Hogy fognak számot adni Istennek? Hogy fognak számot adni az ő hazugságaiktól, becsapásaiktól, vagy a felszínes információktól? Másik, ami érdekes, én létrehoztam a Tiszta Forrás oldalt és Tiszta Forrás csoportot a Facebookon. A Tiszta Forrás oldalon több mint kb. 250-en vagyunk, akik csatlakoztak. A Tiszta Forrás csoportban több mint 750-en vagyunk. Magyarországon összesen 5000 adventista van maximum, de nincsen adventista Magyarországon, aki ne ismerne a Tiszta Forrás oldalt vagy csoportot. Mivel folyamatosan kritizálom az adventista lelkészeket, teológusokat, ez itt az adventista teológusok és lelkészek figyelemmel kísérik az én munkámat. Állandóan. Én már 2020-ben tettem fel olyan írásokat a Facebookra, ahol kritizáltam a kékzóna tanítását, kritizáltam ezt a hazugság áradatot, és megmutatom azokat a bizonyítékokat, hogy mennyire félrevezető, mennyire megtévesztő, hogy becsapják az embereket, semmi köze a valósághoz. Ennek következtében feltételezem, meggyőződésem az, hogy az adventista lelkészek tudják, hogy én mit képviselek a kékzónával kapcsolatban. Tudják, hogy azokat a bizonyítékokat ismerik, hogy a kékzóna az nem a valóság, az egy becsapás, az egy félrevezetés. És ennek ellenére 2026-ban fönn vannak a programok, ami szerint adventista emberek, adventista lelkészek hirdetik a kékzónának a programját. Tovább terjesztik a hazugságot, fontosan félrevezetik az embereket annak ellenére, hogy tudják, hogy ez nem így van. Ezt hogyan magyarázzatok meg nekem? Mivel indokoljátok meg, hogy akkor is hazudni kell, ha már tudjuk, hogy hazugság? Van az a leányzó, aki végzi a kis maga kis vállalkozását. Nem nézett utána, nem ellenőrizte le, elfogadom. Bár ott a kezében a telefon, ő is meg tudja ezeket nézni. De egy adventista ember, aki elvileg nem hazudik, elvileg lelkiismeretes, elvileg becsületes, és megkapja az információkat arról, hogy ő hazugságot képvisel, utána nézhet, utána járhat, leellenőrizheti, és ennek ellenére tovább képviseli a hazugságot, mert pedig tudnia kell róla, én ezt nem tudom megmagyarázni. Nekem ez a gondom ezzel az egésszel. A világ keresen pénzt, ahogy akar, hazudjon, ahogy akar. De mi adventisták, miért vállalunk fel egy olyan hazugságot, ami egyetlen be van bizonyítva, hogy nem létezik?